Sziasztok! Sziasztok! Mi ismét hát eddigi nevünkön Let's Fun, de megváltoztattuk, úgyhogy mi vagyunk mostantól a Semmi Extra. Ugyanis van egy úgy szintén magyar nyelvű YouTube csatorna, akinek a srácnak az a neve a YouTube-on a csatornájának, hogy Let's Have Fun, és túl nagy a hasonlóság, ráadásul még ugyanazon a nyelven gyártunk tartalmat, szóval ja, túl nem akartunk ebbe problémát, úgyhogy mi vagyunk mostantól a Semmi Extra. És higgyétek el, ez a csatorna név, ez sokkal jobban ez illeni fog hozzánk, igen. Sokkal jobban hozzánk illik. Na, a karácsonyi lootunk, illetve a tegnapi médiamártos bevásárlásunkból származó lootunk, az lett egy telefonálvány, egy ringlight-tal, illetve egy capture card, úgyhogy most úgy éreztük, hogy itt az ideje az első gameplay videónak. Az első közös gameplay videónak, és hát természetesen, mielőtt még mondanám bárki bármit, ötlete volt. Ez a drága jó játék. Én személy szerint a letöltését sem... Jó, hát amikor letöltöttük, még azt se tudtad, hogy mi ez. Legelső gameplay videónk témájának a Cupheadet választottuk. Elsősorban azért, mert megvan és kópjáték, nem mintha nem lenne más kópjátékunk, amivel bekezdhettünk volna, de ez biztos vicces lesz látni a szenvedésünket, szóval úgy voltam vele, hogy miért ne, te pedig beleegyeztél, úgyhogy most már nem mosd a kezedet. Szóval ne is szaporítsuk tovább a szót, hanem kezdjük. Jaj, nekem. A játékot amúgy Nintendo Switch-en toljuk, egy sima eredeti kategóriájú Nintendo Switch-en, nálam van a Joy-Conos kontroller, te pedig tolod a Boku no Hero Akadémiás Pro kontrollerrel, vezetékes kontrollerrel. Igen. Kezdjük, új mentés. Jaj. Én Magman szeretnék lenni. Rendben, leszek én Cuphead. Csak azért, mert Magman kék, és nekem az jobban tetszik. Hú, csak remélem, hogy a beszédünk meg minden rendesen fog hallatszódni. Hát abban én is nagyon reménykedem, mert hogy ezt nem játszom újra, az biztos. Ezt nem abban vesszük azt újra. 8000%-ban lehet, hogy ezt nem fogom újra. Jó van, na sztori van. Júj! Egyszer volt, hol nem volt két boldog csésze, akik a Kanna bácsinál éltek. Ja, nekem kell tovább nyomni? És betévedtek egy nap az ördög kaszinójába. Játszottak, és nagyon sokat nyertek, és azt mondta az ördög, hogy akkor emeljük a tétet. Igen, emeljük a tétet, és természetesen Cuphead nem bírt ellenállni, dobott a kockával, és veszített természetesen. Ez a fogadás már a lelkükben állt, úgyhogy elvesztették a lelküket, ami mindentől az ördögöt illeti. Kegyelmet kérnek, és az ördög azt mondja nekik, hogy gyűjtsenek be más lelkeket az ördög számára, és akkor megmenekülhetnek. Aztán úgy zityon billentette őket, mint a szar. Pedig olyan kis aranyosnak nagyon aranyosak. Hogyha van esetleg bárki, aki nem ismeri ezt a játékot, bár ennyivel teltével már kétlem, ebből készült egy Netflixes sorozat, amit abszolút a lehető legbátrabban ajánlok gyermekeknek, mert az abszolút egy gyerekeknek szánt rajzfilm. Ez elé a gyereket csak akkor ültessétek le, ha valami nagyon durvát csinált. De büntetésből, ez a modernkori kukoricatérdeltetés. Azt hiszitek, hogy most túlzok, meg mindent nem. Majd meglátják. Mágikus képességeket kaptunk a Lötyiből, amit Kanna bácsi adott. Vagy nekem nem kéne, aztán nem mellett. Tudsz most is joinolni? Tudsz most is joinolni. Tudok, Na. Szóval. Jó, én is látszódni akarok! Ja, hogy itt várjátok? Jó, akkor... Nem. Kell még beszélni Kanna bácsival? Nem. Menjünk. Jól van, kezdődjön a nyomor. Na, nézzük, akkor azt mondja, hogy ameddig jutunk. Úristen, bazzeg. Már eleve rosszul vagyok tőle. Na gyere. Szépen haladunk, de micsoda vigyoron van? Ja, nem tudom minek örülnek ennyire. Sok, hát még nem.
És akkor itt Itt indulunk, igen. Run and Gun pályával kezdünk, és hogyha ebben a videóban ezen túljutunk, én meg kurva boldog leszek, és én fogok káromkodni, mert nem bírom visszafogni, de hát be van jelölve, hogy nem gyerekeknek szánt tartalom, mikor feltöltjük, szóval... Meg hát ugye... Na szóval Y-nal lövünk, B-vel ugrunk, A-val is ugrok. Ne! Ja, nem, A-val nem ugrok, nem tudom, mit csinálok A-val, összetévesztettem magam vele. Nem tudom, talán a... Ezeket a kis érmékeket gyűjtögetni, és akkor az hát így ne lesz. rabolja! Ne! Melyik az én HP csíkom? Jó, értem. Aztán most már tudjuk, nem? Most már tudom, igen. Köpi itt a mentoszt. Gyerünk! Gomba. Most komolyan? Jó, az így fog menni, most mi olyan meglepő neked? Áú! Ne! Jó, egy kicsit zavarban vagyok. Első, halál, jó van. Kicsit zavarban vagyok még, pedig tudom, hogy kell ezt játszani, hát mi ezt játsszuk alapból is. Igen. Jobbik napjainkon, amikor minden rendbe tűnik. Hát igazi prók vagyunk már itt a végére. Figyelj, az első pár méteren vagyunk túl, szerintem annyira nem bízd el magad, már most csak egy-egy HP-val büszkélkedhetünk. Hagyj magamra! Mit csináltál ott hátul? Én nem tudom, mindig összekeverem a te karakteredet az én karakteremmel. Ne röhögj ki! Egyébként ez gyakran elő fog fordulni mind a kettőnkkel szerintem. Valami izomból próbálok koncentrálni Cupheadre. Persze Mi az a kis fink felhő? Aha, még az is kötte, tudod. Jó. Siker. Áú! Pont elkapom. Ne! Kurva gomba! Ugye a szabályzat az az, hogy ezeket a rózsaszín cuccok, ezeket lehet így pacsizni. Azért ilyen rózsaszín, ugye a szívünk is, lehet a szálunk, lehet így perizni, de... Tigris reflexek kellene külön. De nekünk csak döglött tigris reflexek vannak. Igen. Csak az arcomba! Páros lábbal ugrott az arcomba! Miért? Ez kegyetlenség! Biztos Bögre kínzás! Biztosra ment, tudod? Hol van ilyenkor a Me Too? Bocsánat. Apápa! Hogy? Nagyon jó. Hogy? Biztosra mentünk! De csak. Mi már? Hagyjál, csak menjél! Mentem, kész, egyből, lőttem el a lilát, lőttem. Nem tudom, hogy felkészültünk. Ezen túl kell jutni. Ezt az egyszert tűztem ki erre a videóra. Rózsaszín felé! Rózsaszín felé! De nem akarom! Hol vagy? Menjél. Hova menjek? Előre. Mi volt ez? Jött egy mak. Milyen makkor? Én nem láttam makkor! Az a pálya vége volt! Ott már a pálya vége volt! Nem, hát még addig vagyunk a pálya végét oda, látod? Jártak egy darabig. Én nem láttam makkort! Nem láttam, mert akarta a fát, igen, ugye ez a Drani játék, ez úgy volt, hogy vannak az előtérbe is meg. De mi a fasz vannak előtérbe? Ha? Úgy?
Meg kell állni ezzel a kis kurva lila tulipán előtt. Sose állok meg. És csak jött az a kurva mak. Na szívem, rajtad a világszem, ezt neked de kell. miért? De ezt neked kell abszolválni. És miért én? Ja fussál, senki nem mondta, hogy bármit meg kell ölni. Csak ezt kell megölni. Miért van, hogy néhány gomba felül lila, néhány meg rózsaszín? Nem tudom, mondom az egyiket ki lehet kerülni, a másikat nem. Neked ez miért megy ilyen könnyen? Nem megy könnyen! Csak megyek! Tudtam, hogy minden pályát te fogsz teljesíteni. Én tudod, hogy milyen koncentráció volt most bennem? Egy kis azért almakröt se. És csak 27 percbe telt. 27 percbe telt az első pályát abszolválni? Igen. Úristen. Mindenem fáj. Örüljetek, geci. Igen, és most merre? Errefelé majd lesz egy lépcső. A kertbe kell menni. Ja, igazad van, a kert. Kertbe is. Igen, itt lehet választani ugye a játékban, hogy most Simple vagy regulárban. De az az igazság, hogy a játék nem fog tovább engedni, amíg csak Simple-ben tudod végig. Csak akkor kapod meg az itt lévő boss lelkét, hogyha regulárban nyomod le, vagy hogy kéne kiejteni, nem tudom, nem érdekel. Úgyhogy mi elkövettük azt a hibát a legelső mentésünknél, hogy Simple-ben mentünk, és nem értettük, hogy miért nem mehetünk tovább. Az összeset Simple-ben csináltok, úgyhogy gyakorlatilag az összes pályát újra amennyit megtudtunk, nem volt az olyan sok. Hát az a 3-4 pályát azt azért úgy finom volt újra csinálni, de hát így... Nem volt 3, már itt észrevettük, hogy nem kaptunk lelket. Na! Krumpli! Gyorsabban. Úristen, úgy koncentráltam a ritmusra, hogy meg se tudtam szólalni. Dika agyba! Sírtam. Nem. Ide szorultunk. Nem, miért? Jó van, megszámoztuk. Oké. Ki van most? A répa! Amúgy az egészen jól ment. Egészen jól. Elpasszoltam egy életet, mert meg akartam próbálni, hogy lehet-e előtérbe menni a hagymánál, a hagyma elé, de most a gondolat volt egyáltalán megpróbálni. Na. Hopp. Jump. Ez easy. Ja, nagyon easy. Minket nem buktunk egy kettő. Mi az a baj, hogy téged figyellek? De ne engem figyelj! Hát ki kérte? Át akartam menni másik oldalra. Ezt miért? Nem, valamit félrenyomtam. Kösz. Nincs mit. Au! Ahogy mi benne jó az, hogy most nem egy oldalon vagyunk, és most így akkor tutira megpusztulunk, hogyha valamelyik könycsepp eltalál minket. De így könnyű figyelni, hogy ne találj rá a könycsepp. Aha! Szóval, híres utolsó szavak. De végre! Ott jönnek a... Ja, jó, nem jönnek.
Azt hittem, hogy még a többi rép, hogy ez is olyan, mint a izé, hogy ez is úgy működik, mint a Dark Souls, érted, hogy megölted a boss, de hogyha még valami esett, akkor dead. Egy 4-es alá. Tökéletes. Teljesen jó. Beszéljünk a hallal, nem emlékszem, hogy annak van-e jelentősége. Nem. Jó, nem tudom. Jó. Perizni kell ide bent, és szellemek fognak ránk törni. Ó, itt kell a köcsöget megvédeni, hogy milyen lasság, A tudod? kehely kisasszony. Azt. Mauzóleus 1. Ez miért lesz többször is? Ezek szerint? Bármelyik nem tudom, én nem emlékszem más mauzóleumra. Hát nem is jutottunk túl messze a játékba, lássuk. Igen, ezt is alá tudom érni. Help. Help, jó. Na. Nagyon jó. Hát az... Ne mondd ki! Nem mondjam ki. Nem emlékszem, hogy itt azért csak ez a feladat, hogy van-e még valami? De fogalmam sincs, már régen volt. Ott volt a kalapos. Jó, hát ez Az easy win volt. Ott hallod, hát úgy perizünk, mint az állat. király. Világított az alsó éveken. Hát Megkaptuk igen. a Magical gatyát, megkaptuk szerinted? Én nem el kellett volna olvasnom, hogy mi történt, csak olyan szarul tudunk angolul, hogy minek olvassam el. Unlock a new super. A new super mi? New Super Chase-it. Szuper a fejem. There be the... Meg kell nyitni a menüt, mielőtt, hogy beállítsuk, mielőtt használni tudnánk. Szuper, ez a szuper. Igen. Jó, Jó, de... beállítottam. Oké. Hogy ez mit csinál? A Energy. devastating attack spills from your head, horizontal only. Ja, ez az ultink, hogyha betöltődnek azok a kis kártyáink, akkor ugye a fejünkből jön az a nagy forgó tejzuhatag. Ja, hogy ez az? Igen, ez az. Király. Nice. Jól van. Jó, hát ezt érdemes volt megszerezni, főleg így a békák előtt. Abszolút. Shopba akarsz menni? Vagy az erdőbe? Ja, tényleg az erdő is van azzal az ugráló kék labdával, ugye? Előbb a békák. Na, vagy előbb mehetünk a boltba igazából. Nem. A malac. A félszemű malac. Na, ugye? Plusz élet abban a pillanatban. Jöhet. Adok plusz életet. Semmi más nincs, hogy meg tudjuk venni, úgyhogy én... Köszönöm, hogy végeztem. Vaj. Na. Ezt így be kell állítani. Ezt Ja, nem vettünk új. Lövés nem, csak Igen, vettünk egy új HP-t. A végén. Aha. Charm. Sem. Szuper. Nagyon jó. Egyre több HP. Yeah! Jó. I'll be a monkey's uncle if I'm putting my ball in the bank. De igazán értem, mit jelent az, hogy egy majom bácsikája leszek, ha berakom a lóvét a bankba?
Értem, hogy ő nem fogja. Tehát nem fogja a pénzét a igen, bankba. hülye leszek. Berakom a pénzom. Igen, hülye leszek berakni a pénzem a bankba. Ezt mondja egy érme, aki zsákpénzt foglalt kezébe. Az ördög azt a helyet is az irányítása alatt tartja. Soha nem szerzi meg az aranyomat. Oké. Ez bolond. Na jó. Körök. Akkor ők. Csak aránylag emlékszem, hogy mit csinálnak, de amire emlékszem, az borzalmas. Emlékszem, hogy még az első állatokat szedjétek szedvékákat. Igen. De... Wow! Ezt csinálják. Húha. Nem kellemes. Aha. Ezek követnek? Igen. Ezek pozíciót váltanak? Nem csak egyenesen jönnek. Nem. Áú! És közben küldöd az ökleket? Most ez komoly? Jó, hát ez határozottan borzalmas volt elsőre, de... Na, de hát az első miért legyen más? Jó, de se. Amíg annél itt vagyok. Aha, tudtam én. Ajaj. Jump! Ember! Én hiszek benned! Igen? Ez egyedül vagy. Ez már határozottan jobb kör volt. Hát eljutottunk már a végső fighthoz. Egyik végre megnyeri a másikat és ütővel helyeket. Ez teljesen logikus. Félkarú rablóvá válik. Hát nem bazen, te nem tanultál biológiát? A boxok, békák, igen. Ezt tanítják az iskolában, te edukálatlan. Igazad. Mindketten bekaptuk azt az érmét? Vagy csak én? Mind a ketten. De miért a tigris? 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 Miért? Jól láttad a ritmus? Láttam, hogy én nem halok meg, de nagyon flóba voltál. A gyűlölet erét ad, tudod? Érve! De legalább a jó irányba. Ahaj, a francba. Így jó, az menni fog. Még egy ultit is el. Pazarolt. Nagyon jó. Tökéletes vissza a jaidat. Elfelejtettem fölfele lőni. Akartam mondani, hogy furcsán szívesek azok a varékok. Jaj, de nem tudom miért, de nem bírok koncentrálni. Ennyi volt bennem a craft mára. Jó, bazeg, én ma dolgoztam. Jó, értem én. Amúgy ennek a játéknak a hitbox rendszere is aztán... Rosszat akartam mondani, és látod, megbosszulja magát. Nem is kicsi. Vika! Vika, mi az? Mibe? Beleállt a szöget! Igen, szóval ennek a játéknak a hitbox rendszere. Nem számít. Nem? Elnézést, hogy folyamatosan belekölgök a videóba, de ez a megfázás időszaka.
Miért? Miért a tízes? Miért? Ajaj. Köszönjük szépen a megtisztelő figyelmeteket, ez volt a Semmi Extra mára. Köszönjük szépen a megtekintést, ha tetszett, akkor like, dislike már azt hiszem nincs, vagy van, a Youtube-on fogalmam sincsen. Majd máskor találkozunk egy másik játékkal, vagy ugyanezzel, de legvalószínűbb, hogy egy másikkal. Sziasztok! Sziasztok!